Az IC Hungary Kft. 1997 óta működik. A 2024-es Magtech kiállításra 2 Sodic géppel készültünk, a Sodic ALC sorozatával, a húzalos sziklaforgácsoló géppel, iGroove technológiával, és a Sodic AL sorozatával, a tömbös sziklaforgácsoló gépekkel beépített modellkezelő rendszerrel. 2 évvel ezelőtt a Sodic kifejlesztett egy egyedülálló technológiát, a húzal a függőleges tengelyek körül forog. A Sodic ezt a technológiát iGroove technológiának nevezte el. Ugye minden sziklaforgácsoló gép a húzalnak a sziklaforgácsolás közben egyetlen felületét használta. A Sodicnál viszont a húzal, ahogy forog a függőleges tengelye körül, mindig a húzalnak egy új, friss, még nem használt felületét tudja a forgácsolásra felhasználni, és így az anyag párhuzamossága és a felületminőség is jelentősen jobb. A húzal felhasználás is kb. 20%-kal kevesebb, mint a korábbi verzióknál. A másik gépünk a tömbös sziklaforgácsológép. Hasonlóan a húzalos sziklaforgácsológéphez a gép képes modellből dolgozni, tehát létre tudunk hozni az elektródának és a munkadarabnak egy előre elkészített modelljét. A modellből el tudom végezni a nullpont felvételt, a gép automatikusan kiszámítja az elektróda formájából a szükséges technológiát. Azok a hiba lehetőségek, amik a korábbi gépeknél előfordulhattak, automatikussá válnak, a hiba lehetőség minimalizálódik ezáltal. Másik nagy területünk, amivel IC Hungary foglalkozik, a Takumi gépek, a Hurco csoportnak a prémium kategóriája, megmunkáló központok 3 és 5 tengelyes kivitelben, Heidenhain vezérléssel. Kiállításra kihoztuk még a lézerhegesztőgépeinket, a Sumaris csoport lézerhegesztőgépei, ezekkel a gépekkel több mint 10 éve foglalkozunk, asztali és mobil kivitelben elérhető 160-tól 200 wattos kivitelig. Hamarosan Európába érkezik a Sodicnak a fröccsöntőgépe, szabadalmaztatott V-Line technológiával rendelkeznek. Az ázsiai piacon már több mint 20 000 gépük működik, Magyarországon is van már egy japán cég, amely ezeket használja, hamarosan ezeknek a forgalmazásával is foglalkozunk.